A Falkon Együttes jubileumi koncertjét úgy szervezték meg, hogy a bevétele az a Bátortábor számára kerül adományként, illetve így gyűjtünk adományokat a koncert alatt a Bátortábor számára. A Bátortábor képviselője itt van velem szemben, Pintér András, és szeretném megkérdezni, hogy hogy élték ezt meg a bátortáborosok, hogy végre egy 60 csoport, egy 60 zenekarban felmerült egy ilyen gondolat? Mi nagyon örülünk minden ilyen jellegű felkérésnek, hiszen a Bátortáborban egész évben szervezünk élményterápiás táborokat daganatos és krónikusan beteg gyerekeknek. Ezek a táborok koratavasztól késő őszig tartanak, és gyakorlatilag az egész országból, sőt azon túlról is érkeznek ide gyerekek, és mi minden ilyen helyi jellegű kezdeményezésnek nagyon-nagyon örülünk, hiszen itt van a szomszédban a tábor. Ez borzasztóan jól eső és kedves dolog tőletek. A 6 éves Falkon jubileumi koncertjén fellépett Lőrinciből a Szombatesti Blues Band zenekar. Mit lehet tudni a zenekarról? Kérdezem az együttes vezetőjét, Kovács Sándort. A zenekar 8 éve alakult, ugye nem ebbe a fölállásba. Zereznyik Róberttel alakítottuk, ő volt a régi dobosunk. Teljesen amatőr szinten, tehát csak magunknak játszottunk a garázsba. Aztán így bővült a dolog, ugye szerettünk volna mégiscsak tovább menni. Szereztünk magunkhoz egy basszusgitárost, őt Olá Ferencnek hívták, tehát vele kezdtük el ezt az egészet. De ő itt hagyott bennünket, ugye kiment Angliába. Utána őt váltott el a kislányom, Kovács Boglárka Zsófia. Ővele nagyon szép napokat éltünk, meg együtt sok bulit csináltunk. Nagyon büszke vagyok rá egyébként. Ővele játszottunk, ezelőtt 2 évvel viszont ő is kiment tanulni, és őt váltott el a Kerek János, a Doka, a basszusgitáron. És most hagyott bennünket ott a dobosunk, a Robi, őt váltott el a Libertényi Péter, és jött hozzánk még Szűcs Attila gitározni. Tehát ez most egy vadonatúj felállás, most alakultunk szinte így újjá. 1 hónapja vagy 2, egy pár próba van csak mögöttünk. Aztán reméljük, hogy majd menni fog tovább a dolog. A zenekar további terveiről mesélnél valamit? Bulizni szeretnénk csak, tehát olyan nagy célkitűzések nincsenek, minél több helyen játszani, jól érezni magunkat. Ez a cél. Ha mi jól érezzük magunkat, valószínűleg a közönség is jól fogja érezni magát. Ha ő jól érzi magát, akkor mi is jól érezzük magunkat. Tehát ez egy ilyen egyszerű dolog, csak bulizni szeretnénk. Milyen zenéket választotok elsősorban a repertoárban? Hát, mint most is hallottátok, most csak Hovó Blues Bandet játszottunk, illetve Deák Bill Gyulát. Hát ez a fő irányvonal, illetve olyan zenék, amiket ők is megzenésítettek, vagy átvettek esetleg Jimi Hendrixtől, vagy ilyen előadóktól. De mindenképpen magyarul szeretnénk csak énekelni, és csak blues-t. A koncert jótékonysági koncert volt. Mit gondoltok arról, hogy egy rockkoncert összekötve a jótékonysággal, hogyan álltok ehhez a kérdéshez? Figyelj, hát ez egy jó dolog. Hát most ez az összeg jó helyre megy. Ugyan mi nem nagyon szoktunk pénzért játszani, mi tényleg csak szórakozásból játszunk, de örülök neki, hogy mi is tudtunk ezáltal egy kis jót cselekedni, tehát valamit tudtunk adni ezeknek a gyerekeknek.
Tehát én szerintem ez egy jó dolog, és örülök, hogy a Falkon meghívott bennünket, hogy gondoltak ránk. És máskor is szívesen eljövünk, tehát bármikor. Mikor láthatunk esetleg legközelebb benneteket a környéken? Legközelebb a Retro kocsmába játszunk, majd valamint később augusztusban meg játszunk majd a Jam Gardenben is, 21-én. Ti Gyöngyösről érkeztetek, nem nagyon ismernek benneteket 60-ba. Mesélnétek a zenekarotokról valamit? Persze. Hát ez a zenekar egy baráti társaságból alakult, egy korábbi alapító tag édesapjának a javaslatára jött létre, egy jó barátjának a 60. születésnapjára. Akkor 4 tagú volt a zenekar, azóta 2 taggal bővültünk, és 1 tag elment. És ez az este után úgy döntöttünk, hogy együtt marad a zenekar, úgyhogy most már 3 éve létezünk. És hát leginkább Gyöngyösön és környékén szoktunk játszani. Általában feldolgozás, de most már vannak saját dalaink, amit mi is szeretnénk majd itt most eljátszani nektek. Van egy meghatározott stílus, amiben keresitek a zenéket, amiket feldolgoztok, vagy amiket lejátszotok? Hát tulajdonképp úgy tevődik össze a zenei listánk, általában amelyik szám nagyon megtetszik nekünk, több stílus keveredik, elég eklektikus, rockzenét is játszunk, van punk rockzene is benne, igazából nagyon-nagyon vegyes. Régi rockzenét is jártunk, ilyen 70-es évekbeli rockzenét, egészen a mai napokig, vagyis majdnem a mai napokig, de inkább a ezredforduló környékéig. Úgyhogy nagyon vegyes. Szerintem táncolható, inkább ilyen bulizós zenét szoktunk játszani. Nem nagyon ismerik még a 60-iak, de remélem, hogy a mai este arra szolgál, hogy megismerjenek titeket itt 60-ban, és gyakrabban látunk majd, várjuk a fellépéseteket. Mi is nagyon reméljük, hogy jöhetünk máskor is. Köszönjük szépen a lehetőséget! Hatodik születésnapját ünnepli a Falkon zenekar. Borzasztó sok minden történik 6 év alatt egy zenekar életében. A legújabb tervekről, a elképzelésekről kérdezzük az együttes menedzserét. A terveink között mindenképpen az Úzdagép videóklip elkészítése szerepel, ami a legelső most itt a jótékonysági koncertsorozat után. A Európai Bajnokság, ami a Roncsderby 60-i telephelyen megrendezésre szokott kerülni, ennek a felkérésnek tettünk eleget azzal, hogy elkészítettük a Úzdagép, vagyis a Stock Car című dalunknak a videóklipjét. Ennek a klipnek a végénél tartunk, vágási munkálatok elkészülnek júliusban, és augusztus 8-án egy klippremierként levetítjük ott a Roncsderby 3 napja közül a 8. napon. Ez azt jelenti, hogy egy nagy vetítővásznon történik ez a levetítés, és hát bízunk benne, hogy több száz ember előtt lesz ez levetítve, és több nemzetközi résztvevő is fogja hallani. És bízunk benne, hogy így akkor a párizsi nagyfutamra is ki fog kerülni. Ez a mai jótékonysági est is egyben, nem csak a Falkon zenekar 6. születésnapja. Hogyan jött a gondolat, hogy jótékony célra használjátok fel ezt az eseményt? Az igazság az, hogy mindig is a gyerekek ugye közel álltak hozzám, hogy segítsem őket minden szempontból. Azt tudni kell, hogy én a kislányom, aki járt az általános iskolában, SMK-s szülő voltam, és nem egyszer a gyerekeknek én szerveztem meg a koreográfiától kezdve ezeket a farsangi koreográfiát, úgymond ilyen fellépéseket. És úgy gondoltam, hogy ha már elkezdtem ezen a vonalon menni, akkor miért ne segítenék egy nagyobb cél érdekében? Hát miért is ne 60-ba, ugyebár a bátrak itt vannak, nem beszél tőlünk az ifjúsági tábor helyén, vagyis a bátor táborban, ami, hát igen, azt tudjuk, hogy tartós beteg gyerekekről van szó, beteg gyerekek, akik ott teljesen elfelejtik, hogy ott betegek, mert abszolút örömmel játszanak, élvezik a napokat. Természetesen ország minden területétől külföldén, hát erről sok infót tudnék mondani, ez már megtörtént itt. A lényeg az, hogy a Falkon zenekar és maga a rockerek nem olyan kemények, nem olyan rossz emberek, és gondoltam arra, hogy miért ne.
hát jöjjenek, és akkor lássák meg, hogy mi is olyan rendes emberek tudunk lenni, mindenki más, és azok is voltunk mindig is. Ezért van egy jeligénk, amit egy nagyon kedves ismerősömtől, aki itt riporterként engem megszólaltat, ő mondta, hogy hát a bőrcseké alatt is igen szívek dobognak, és ezt mi meg is mutatjuk ezzel. És úgy tudom, már lett interjú készítve a Bátortábor képviselőivel, és bízok benne, hogy minél több pénzt össze tudunk szedni, adományt, hogy ez az alapítványhoz elkerüljön. A Falcon zenekar nyári programjáról tudnál-e valamit mondani? Természetesen igen. Több helyszínen fellépünk, ami azt jelenti, hogy nem csak 60-ban, mert azért próbálunk több helyen is ismertek lenni. Vannak bevált helyeink, ez Vásztól kezdve Érd, Zebegény, több olyan helyre járunk, ahol már megszoktak minket, és persze vannak rajongóink. Persze mindenkit buzdítok, hogy jöjjenek velünk oda is, de pesti színvonalon is megyünk már, ott is voltunk egy-két helyen mostanában. A nyár az főleg a roncsderbiről szól és a videóklip készítésről. Fellépésünk, hát bízom benne, hogy lesz Jam Garden, akkor elvileg oda is tudunk menni, a környező falvakba, de nem igazán a falunapokra szeretnénk menni, hanem inkább ahol tényleg a rockerek vannak, és akkor élvezik a zenénket. Pólót is készítettetek, elkészültek a Falcon pólók. Milyen egyéb terveitek vannak még az együttes népszerűsítésére? Mindenképpen a sajtó által, és a több környező tévé által próbálnánk mi egy kicsit úgy ismertebbek lenni. Nem tudom, annyira nem is akarnék városokat kiemelni, de a lényeg az, hogy tévé, rádió, internetrádió, itt mindenképpen el akarunk menni, és a zenéinket leadni. A videóklip az mindenképpen azért készül, hogy mi legyünk még jobban, képben is ismertek, ne csak hanganyagban. A pólók azok azért készültek el, mert úgy érzem, hogy ha minél többet látunk embereken ilyet, akkor az azt jelenti, hogy nagyobb lesz a táborunk, rajongótáborunk. Nem csak felnőtt méretben, hanem gyerek méretben is, és már elég sokat oda is tudtunk adni, ezeket legtöbbet ajándékba szoktuk adni, és már úgy tudom, hogy a roncsdérből már jönnek is gyerekek csápolni a zenéinkre, úgyhogy ott lesznek. Többfajta mintát lehet látni ugyebár a pólókon, de főleg ugyebár mi sólymok vagyunk, hát azt tudni kell, a Falcon az ugye azt jelenti, és a zenekar nevét is meg lehet látni a hátunkon, ami ugye fel van sorolva. De persze akármilyen egyedi fajta mintákat el tudunk képzelni, amiket ha kér éppen a rendelő, akkor megkapja. Tudsz arról, hogy új zenéket akarnának írni a zenekar tagjai? Igen. Most tudom, hogy volt egy interjú velük, amin én nem voltam ott, de készül most egy dal, aminek a címét azt most nem tudom, de együtt írjuk a Centivel. De persze nem csak én és a Centi írunk dalokat, hanem a többi tag véleményét is kikérjük, ha ők éppen azt mondják, hogy felírtak valamit, azt ugyanúgy beleépítjük a dalokba. Mindenképp nem állunk le, mindenképp nyomulunk, egyszerűen azon vagyunk, hogy minél többen ismerjenek meg minket. Ez nem csak kettőnkről szól, ez a bandáról szól. Szóval mindenképpen van mindenki. Akkor legközelebb 60-ban a Roncsderbin láthatják az emberek a Falcont? Nem. Ott ugye nagyon sokan persze lát, hanem a híd átadóra tervezünk. Az a legfontosabb nekünk, ugye most a Roncsderbi dal is nagyon fontos, de fontos nagyon a 60 dal is. Ez a kettő nagyon nagy projektünk. Én azt gondolom, hogy az elmúlt 6 évben sok minden történt a zenekarral, de a legtöbb minden az elmúlt 1 évben történt ezzel a zenekarral. Úgy gondolom, hogy megtáltosodott ez a társaság, hogy ez mennyire a zenészeknek és mennyire a menedzsernek köszönhető, azt nem tudom, de gratulálok a 6. születésnaphoz, és gratulálunk ehhez a jótékonysági rendezvényhez is. Köszönjük szépen! 6 éves a Falcon zenekar. Ezekben a percekben zajlik a jubileumi koncert 4 együttes fellépésével. Sok minden történt 6 év alatt egy zenekar életében. Sok mindenen keresztül mentetek. Mesélnél róla valamit, Ricsi? Hát én elég szerencsés vagyok, mert belekerültem ebbe a csapatba. Hát egy olyan 4 éve, 5 éve kerültem bele. Elég sok tagváltás volt, nagyon sok mindenen, tehát inkább Centivel tartottam én a kapcsolatot.
tehát elég sokat zenéltünk együtt, ugye a Fire Trackből először ugye onnan ismerhetnek kettőnket, ami végig is kísérte a pályánkat, ugye végig kísértük egymást, de ez a zenekar igazából a réges-régi tracknek a gitárosa, Józsinak és Ádámnak az ismérve, hogy létrejött, mert ők ketten keltették életre ezt a bandát. Hát viszont azóta sajnos Józsi nem, én vagyok, ismerkedek csak. Sajnos azóta Józsi kikerült a bandából, hát egy ilyen közös megegyezésszerű, vagy mégse, elég kellemetlen volt ez mindenkinek, igazából. Hát igyekszünk mindenfélét csinálni, most nagyjából egy ilyen forgatáson kezdünk így félúton járni, mégpedig a roncsderbis dalunknak, az Úzdagépnek a klipforgatásán. De erről beszéljen Centi is egy kicsit. Akkor Centit kérdezem, ha már felszólítottak rá. A idei év elején volt egy klipbemutatótok, tavaly forgattatok egy klipet, és most egy másik klippen is dolgoztok. Hirtelen nem is egy, hanem 2 klippetek is lesz. Beindult ez a munka, mesélj róla valamit. Igen, több projekten is dolgozunk ezekben az időkben. Ahogy említetted, tavaly megcsináltuk az első videoklipünket, ami szerintem igen jól sikerült. Most pedig egy újabban dolgozunk, ami a roncsderbi, Európa-bajnoki roncsderbi nemzetközi dala lesz tulajdonképpen. Céljaink közé az is beletartozik, hogy eljátsszák ezt a dalat külföldön, megszólaljon valamilyen formában. És éppen ezért írtuk 2 nyelvre, magyarra és angolra. Én úgy érzem, hogy nem sikerült olyan rosszul, dallamos, a szöveg konkrétan abban a környezetből merítettük, amiről szól a roncsderbi, és most ennek a közepén tartunk, így van. Nem sokára remélhetőleg befejezzük, és augusztusban lesz egy premiére a roncsderbi pályán, amikor is a roncsderbi lesz, a Sárga Oroszlán arénában. Ott szeretnénk tartani a premier bemutatót. Emellett még van egy projektünk, amivel belekezdtünk, méghozzá a 60 dalt megírtuk, föl is vettük, megszerkesztettük. Hát erről egyelőre többet nem tudok mondani, majd a későbbiekben, hogyha valóban elfogadott lesz a dal, akkor bővebben fényképeket és tudunk majd megosztani erről, addig nem akarunk róla többet mondani. A zenekar 2009-ben alakult, és ahogy Ricsi is elmondta, Juhász Józsi és Várhegyi Ádám, ők ketten alakították, és Pete. Ő volt a harmadik, Jávarka Péter. Engem hívtak, én mentem, aztán Pete kiszállt, jött helyette Ricsi, és tavaly váltunk meg Juhász Józsitól, és helyette pedig Nagy Dimitri szállt be hozzánk. Hadd mutassam be nektek, ő az új gitárosunk. Akkor miután így megszólítottak, új vagy ebben a zenekarban, te vagy itt a legújabb. Hogy érzed magad a fiúkkal? Hogy sikerült beilleszkedned? Hát én nagyon jól érzem, nekem nagyon nagy megtiszteltetés, hogy velük zenélhetek. Beszélnél egy kicsit arról, hogy milyen Falcon zenekar alapítónak lenni? Hát az óriási dolog, nagyon örülök, hogy ez így van, és hogy már 6 éves a zenekar, mert a mai világban nagyon, nagyon nehéz, és hogy csak ennyi embert kellett váltanunk, az még jobb. Túl, de most nagyon együtt vagyunk, szeretjük egymást, igaz, csak munkakapcsolat, de igen, mindenkit imádok, és törünk fel, mint a higany. Mint a higany, törünk föl. Fellépői vagytok a Falcon jubileumi koncertjének, a Fa-Rock. Honnan jött ez a név? Hát ez a Fa-Rock név egy Hobo Blues Band dalból jött, és körülbelül ő volt a kitalálója, aztán ketten összeszövetkeztek 3-an, és akkor ez lett a nevünk. Tehát... Mióta zenéltek? Mióta van ez a zenekar? Hát ez a zenekar... Meghatározhatatlan. Legalább 3 vagy 4 éve kezdtük el. Ő volt az első dobos, utána lett még egy másik, aztán most megint ő van. Hát egy 4 évvel ezelőtt kb. Kezdtük el.
A zenei stílusotokat hogyan határolnátok be, hogyan helyeznétek el magatokat a zenei palettán? És hard rock zenét játszunk, Meg inkább Chris Rudit. feldolgozásokat, most még, de lesznek saját dalok is. Terve vannak. Levente csinált egy fain dalt. Hát, még nem teljes, tehát Még nem semmi teljes ízé, nincs csak szöveg, de majd alakul. rajta vagyunk, majd. rajta vagyunk. Akkor beleszaladtunk már a tervekbe, tehát akkor meséljetek a terveitekről. Urak, önök is beszéljenek. Hát szeretnénk egy kicsit komolyabban csinálni. Mondjuk olyan szinten, hogy havonta legalább 2 fellépés. Szeretnénk saját dalokat, ami mondjuk nem egyszerű, mert egyelőre hetente 1-2 próbánk van maximum, amiben benne vannak ugye a feldolgozások, amiket összegyakorlunk, mivel nemrég jöttünk össze újra a dobossal, és sokat kell gyakorolnunk. De szeretnénk saját számokat. Eddig egy alkalom volt, amikor tudtunk összeülni, volt rá időnk, hogy számot megcsináljuk, esetleg szöveget írjunk. Hát az a terv, hogy folytassuk ugyanígy, csak saját számokkal. Hát ez országos szintre szeretnénk mindenképpen eljutni, hát az majd kiderül, hogy abból mi lesz. Van-e a zenekarnak menedzsere? Ő az. Hát általában én szoktam szervezni a bulikat, meg én beszélgetek úgy, de volt már más is, aki csinált bulikat. De hát egy kimondott menedzser nincsen. Ebben az idényben, ezen a nyáron hol láthatunk benneteket legközelebb? Jövő hét szombaton Petőfi Bányai főzőversenyen egy kemény fél órát játszunk. Egy durva fél órát. További koncertek még nincs eddig terve, de lesznek, csak nem tudjuk még. Hát az a baj ezzel, hogy általában az úgy szokott működni, hogy egy ilyen 2 héttel előtt engem fölhívnak, vagy valakit, és akkor körülbelül akkor lesz. Tehát így előre nem tudom megmondani azt, hogy most a nyáron mikor vagy hol fogunk zenélni, de lesznek bulik. Hát nem tudom, hogy ez elérni nem lehet minket sehol se, mert még ilyen Facebookos vagy akármicsoda ilyen weboldalunk nincsen, de ez is lesz előbb vagy utóbb, tehát rajta vagyunk az is.